9 millió le. 900 elég. Elég. Én most nem tudom, hogy a milliónak milyen az értéke. Hát mind régebb, mint nagyon rég a 100-as. Ugye nagyon Igen, én filmezem. jó érték volt a 100. Jó. Jó érték volt a 100-nak igaz, akkor mert 100 erre annyi mindent vásároltak. Sok minden. Akkor jaiba 5 láj volt egy kiló cukor. Hát most 2 lány 80-ban itt. Most 2 lány 80. Nem tudom, hogy egyáltalán elhoztál akkor, mikor elköltözött lest. Mert Lajos egyszer mondta. Csak a fizetés nem sok. Nem sok, de ez a 2 láj az mennyi érték akkor most? Hát egy kenyeret lehet rá venni. Így kéne? Kiló. 80 dekast. Csak a deka. Hát mikor kezdték a kenyeret hordani, akkor Na nézzem meg még. 15 láj volt a kilós kenyér. Igen. Aztán most, hogy mennyi nem. A 15 láj volt a kollektív féle kenyér, ugye? Emlékszem a szekérrel, amit hoztak.